Józan és szerény nem innovált, addig ítéltették a tény a komparát, amit a szemed a szám kíván, megkapod rá, már ezer évén, mi lesz a vég? A vakáció. Első rész. Ez a Képzeld, megjött. az eszed jönne meg végre. Isten jött, hogy az ennek a legtöbb álom. A legszebb álom, az itt van. Itt lakol ebben a levélben. Mi van? Elengedték az evadót? Géza! Hát nem is sejted. Nézd meg a felelét. Istenbe, Hufnagel, Ausztrália. A Hufnagel Pisti? Az neked Pisti bácsi. Igaz, az apám lehetne, ha akkor nem vigyázol. Krista! Jó, csak vicceltem. Az ilyen vicceket én egyszer minden... Géza! Most ne a gyerekneveléssel foglalkozz, hanem ezzel a meghívó levéllel. Saját külön nyomtatású cégpapírján írt. Olvasd már! Drága kis Paula Rezolics. Miért a lány neveden szólít? Nem írtad be neki, hogy jegyezett vagy? Mindent megírtam, de ő a lelke mélyén biztosan azt szeretné, ha még mindig hajadon lennék. Azzal nem áll egyedül. Na, most olvassátok, vagy társalogtok. Ian Sorri. Csupa. Persze, nem értheted. A többi angolul van. És akkor te honnan tudod? Na, mit ír? Már is szomszéddal szó szerint lefordítottam, figyelj. Bocsánat, hogy angolul írok, de a magyarom már törve van, mióta, mint hazánk fia elszakadtam. Ó, anyafölden, kőbánya alsó. Nem, ezeket nem kell. Miért ez a legjobb? Csak a lényeget, jó? A lényeg az, hogy Pistinek hatalmas léghajógyára van, többszörös milliómos, és szeretettel meghív a palotájába 2 hónapra, a kies Ausztráliába. Gyere, piszok. Ez volna esze. Te féltékeny csacsi. Elcsábítani tőlem a feleségem, hogy én itt 2 hónapig rántottál éljek. Jellemző. Rég tudom, hogy csak a hasaddal szeret. De ne aggódj, a meghívás mindnyájunknak szól. Mind a négyünknek? Sőt, 5 repülőjegyre küldött csekket. Az 5. a nurse. Mit csinálsz? Nurse, nevelőnő. Ő természetesnek tartja, hogy a gyermekeim mellé személyzetet fogadtam. Hát persze. Született Rezovics lány. Mafia lesz, azt nem nézed. Úgysem hagyhatjuk itt. Aladát is értesíteni kellene az örömbírről. Már megtörtént. Aladár, hol vagy? Hol lennék? A szobámban. Ha akartok valamit, a virágvázában beszéljetek. Már megint ellopta a magnomról a mikrofont. De úgy fáj beverem. Majd utazás után. Megvan! Mi van meg? Máj szomszéd! Ráruházunk az 5. jegyet, és az árát felruházkodunk az útra. Géza, most a legtöbb okosat mondtál. Krista, Tudtam. ugorját már is szomszédért. Felesleges. Éppen készültem az átfogóképpel. Mindjárt átér. Na! Mit csinálsz? Állítsd meg! Állítsd meg azonnal! Nem értek! Állítsd meg! Apa! Szólj rá! Megállj egy nyomajás! Türelem. Apa, nézd, mit csinál! Nézd, mit csinál! Még nem tökéletes. Dehogy nem, fiacskám. Köszönöm. Összetötte a gitáromat! Beszélj meg! Kriszti, Kriszti! Mi pimaszkodsz is? Majd adok én neked! Hagyj békén, jó? Megbeszél! Krista! Krista, hát szabad ilyen. Itt van! Kérem, ez azért mégiscsak felháborító. Gyerekek, vendég jött, menjetek szinte a konyhába verekedni. Szíveskedjék, No! Foglaljon helyet. majd ha elrendelik a tűzszünetet. Ó, csak egy kis félreértés. Ez az Aladár mindig kitalál valamit. Már is, doktor,
Én mindjárt a tárgyra térek. Akar-e velünk kiutazni az 5. jeggyel Ausztráliába? Gyermeknevelő 20 000-ért. 20 000? Az ajánlat nem is olyan kedvezőtlen. Akkor legyen 25. Maradjunk a 20-nál, benne vagyok. Pompás, kezet rá! De kb. És minél hamarabb. Már is. Tessék, 2000. Mi ez? Előleg? Korán sem, a teljes összeg. Hogy? Úgyhogy maguk tartoznak nekem 4 év óta 15 000 forinttal. A törvényes kamat 3, meg 2, az 20. De, De már egy szomszéd. Mikor indulunk? de még előbb! Mondjuk az iskolai szünet első napján megfelel? Meg, de... Köszönöm, több kérdésem nincs. Géza! De szerencsétlen! Ebből akarsz minket felruházni az útra? Az oldalás, a zúgbankár. Ez a Pinter az idén is csak a Heceláposi kemping táborba megy nyaralni 2 hétre. Nem, Géza! Mi Ausztráliába megyünk 2 hónapra! Piszti, vagyis Teve úgyis bőven ellát minket anyagiakkal. Addig eladunk valamit, hogy felruházkodhassunk. Azért erre még alszunk párat. Nekem 2 kis és egy nagy estén. 5000. Neked smoking és golföltöny. 9. A gyerekeknek farmer kompozíciók. 15. 16. 10. Gyerünk! Gyerünk, gyerekek! Elkésünk! Géza! A golfütőid! A macska rúgja meg! Krista, te nem adtad át Mattiát a bicikliét? Igen, majd indulunk. Hát ki fogja csempészni. Hát próbáld meg! Mindjárt kidobnak a repülőből. Géza, a ceglédet átad? Hogyne, még mikor beszállítottuk a bizományiba. Ja, persze, persze. Na, készen vannak végre? Már is mehetünk. Isten hozzád, kis családi fészkünk. Indulunk végre! Mától fogva minden este imámba foglalom Hufnagel Pisti nevét. Mire várunk? Indulás! No smoking, sir. Most? Izé, bent van a hopperben. No smoking. Mi akar ez? Átkötőzni. Azt mondja, hogy oltsa el azt a bűzhölt szivarját. Szebben is beszélhetne az urammal, Máris doktor. Ne felejts el, hogy ezt az ausztráliai luxusutazás nekünk, azaz nekem köszönheti. A köszönet kölcsönös lehetne. Nélkülem ugyanis maguk nyelvtudás hiányában éppen Bécs felé repülnének vissza, a hogyjátok nélkül. Ausztria vagy Ausztrália, ezt igazán könnyű félre hallani. Nyugodt lehet, mi boldogulnánk, azért tolmács nélkül is. What do you like to drink, madam? Mit mond? Próbáljon nélkülem boldogulni. Ne féltsen engem. Yes! Beg your pardon? Ügyes lány. Egyszerre mennyi poharat viszki? Oh, whisky. Yes!
Csoda, hogy semmit le nem ejt. Oh, just a minute. Na látja. Jól látom is. Erre a 8 viszkire az utolsó fityingjük is rámegy, Miféle 8 viszkire? amit a stewardessnél rendel. Egy whisky, azaz 8 whisky. Paula, megvesztél? Én egy pohár vizet sem rendeltem. Please, madam. Yes, yes. Vagyis mondja már meg neki, hogy vigye vissza. Már késő, le kell nyelni ezt a békát. Thank you. A hordára sem maradt pénzük, szívesen kölcsönzött. Hordár! Préti elképzelései vannak a milliómosok életéről, kedves Máriszton tér. Mr. Stede Hufnagel legalább 2 inacskot ki a repülőtérre fogadtatásunkra.